Családi vállalkozásként árulta a kábítószert egy budapesti bűnbanda. Nem mindenkinek javasolt a harmadik vakcina beadása a Semmelweis Egyetem rektora szerint. Koncertekkel, családi és gyerekprogramokkal várja a látogatókat a Hegyvidéki Kulturális Szalon. A budai híradót látják 19 órakor. Jó estét kívánok! Több oszlopot is kidöntött, majd felborult egy autó a második kerületben a Szilágyi Erzsébet fasornál. Az autó sofőrje először felhajtott a járdára, letarolta az utat szegélyező oszlopokat, kidöntött egy villanyoszlopot és még egy tűzcsapnak is nekiment. A kocsi teljesen összetört, de az autót vezetőnő megúszta kisebb sérülésekkel. Úgy tudjuk, ittas volt. A sofőrt a szélvédőn keresztül emelték ki az autóból, majd kórházba szállították. Vádat emelt a fővárosi főügyészség annak a bűnbandának a tagjai ellen, akik szinte családi vállalkozásként árulták a kábítószert Budapesten és Pest megyében. Szinte profi kertészetet alakította ki a marihuána termesztéséhez. Összesen 7 érintettek az ügyben, mindannyian hosszú évekre börtönbe kerülhetnek. Még a rendőröket is meglepte, milyen professzionális körülmények között termesztették a marihuánát annak a bűnbandának a tagjai, akik ellen most emelt vádat a fővárosi főügyészség. A növények fejlődését tápanyagoldattal segítették, emellett lámpákat, szellőző és öntöző berendezést is felszereltek. Ez egy komoly áramszükségletet igénylő tevékenység, és mind a két családban volt egy-egy olyan helyszín, ahol ehhez a fővezeték megbontásával illegálisan jutottak áramhoz, tehát áramot is loptak a vádirat szerint, ezért tárgya még a vádiratnak áramlopás. Az összehangolt akcióban egyszerre több budapesti helyszínen csaptak le a rendőrök, csaknem 200 tő kanabiszt foglaltak le a nyomozók, a drog fekete piaci értéke pedig eléri a 62 millió forintot. Az ügyben összesen 7 érintettek, foglalkozásukat tekintve volt köztük festő, kőműves és vízszerelő is. Eredeti szakmájukat feladva azonban szinte családi vállalkozásként termesztették és értékesítették a kábítószert. A vádirat szerint egy 54 éves férfi kiterjedt vevőkörnek árult a Budapesten és Pest megyében a kábítószert, marihuánát. 3 beszerzési forrása volt, az egyik egy ismerős, egy 32 éves ismerőse, aki marihuánát és egyébként kokaint is kínált másoknak. Az 54 éves férfi tőle csak marihuánát szerzett be. Ezután a férfi egyéb személyes körülményei kapcsán megismerkedett egy családdal, és a család 3 tagjával közösen kezdtek kábítószerrel kereskedni, ugyanis a másik család 3 tagja szintén marihuánát termesztett. Tehát ez volt a második beszerzési forrás. Ezután az 54 éves férfi maga is unokatestvére segítségével elkezdett professzionális körülmények között marihuánát termeszteni. A fővárosi főügyészség szabadságvesztés kiszabását indítványozta, ezen kívül pénzbüntetést is kaphatnak a bűnbanda tagjai. A kábítószerkereskedelmet egyébként súlyosan rendeli büntetni a törvény, alapesetben 2-től 8 évig terjedő szabadságvesztéssel. Fontos, hogy ez akkor is így van, hogyha valaki csak csekély mennyiségű kábítószerrel kereskedett, néhány éve módosult a büntető törvénykönyv, és a szigorítás jegyében a jogalkotó azt mondta, hogy nem számít az, hogy csak csekély mennyiséggel, még például egy fogyasztásnál, megszerzésnél számít, ha valaki csak csekély mennyiségű kábítószert szerez meg. Tehát alapesetben 2-től 8 évig, azonban ha ez a kábítószer mennyiség, amivel kereskednek, eléri a jelentőset, ez meg van határozva egyébként kábítószer fajtánként, hogy mi minősül jelentősnek, akkor 5-től 20 évig, vagy akár életfogytig terjedő szabadságvesztés kiszabására is lehetőség van. Azt, hogy pontosan hány emberrel kerültek kapcsolatba a kábítószer kereskedők, nem tudni, de az biztos, hogy kiterjedt vevőkörrel rendelkeztek. A fővárosi főügyészség helyettes szóvivője azt mondja, ha valaki jelentős mennyiségű kábítószerrel kereskedik, azt súlyosan ítéli meg a jogalkotó, hiszen ezzel rengeteg ember életét teheti tönkre. Éppen ezért lehet ilyen magas a kiszabható büntetés felső határa. Másodfokú hőségriasztás lép életbe szombattól, vasárnap akár 37 fok is lehet. A Nemzeti Népegészségügyi Központ arra hívja fel a figyelmet, hogy a hőség miatt különösen veszélyeztetett helyzetben vannak a kisgyerekek, az idősek, valamint a szív- és érrendszeri betegségben szenvedők. Hőségriasztást akkor rendelnek el, ha legalább 3 egymást követő napon eléri vagy meghaladja a napi középhőmérséklet a 25 Celsius fokot. A hőségriasztás hétfő éjfélig lesz érvényben. Újabb járatokon vezeti be az első ajtós felszállást a BKK. Szombattól hétvégenként a 22-es, a 22-a és a 222-es buszra is csak az első ajtó lehet felszállni.
A közlekedési cég azt várja az intézkedéstől, hogy csökken a jegy vagy bérlet nélkül utazók száma a budapesti járatokon. Az elmúlt 24 órában 104 fővel emelkedett a Magyarországon beazonosított koronavírus fertőzöttek száma, és meghalt egy beteg. Kórházban 83 koronavírusos beteget ápolnak, közülük 14-en vannak lélegeztetőgépen. Jelenleg 14.326 aktív fertőzöttet tartanak nyilván. Nem lesz a korábbiakhoz hasonló járványhullám, a Semmelweis Egyetem rektora szerint. Merkeli Béla híradónknak azt mondta, a legfontosabb, hogy minél többen kapják meg a második oltást. A harmadik vakcina beadását azonban nem javasolja mindenkinek. Így adták be az első koronavírus elleni vakcinát Magyarországon még tavaly decemberben. Azóta folyamatosan zajlik a védőoltások beadása. A lakosság átoltottsága már meghaladta a 60%-ot. Ezen kívül sokan már át is estek a fertőzésen. A Semmelweis Egyetem rektora szerint a magas átoltottságnak köszönhetően jelentősen csökken azok száma, akik terjeszthetik a fertőzést. Újabb járványhullámot ugyan el tudnak indítani az új variánsok, de a beoltottaknál kevés az esélye annak, hogy súlyos lefolyású legyen a betegség. Esetszám növekedésre én azt gondolom, hogy szeptember második felétől lehet számolni, azonban ez a járvány már a nem beoltottak esetében lesz járvány. A beoltottaknál ez legrosszabb esetben is úgynevezett felső légúti megbetegedésként jelentkezhet, hiszen a beoltottak szinte maximálisan 99%-ban védettek a súlyos életet veszélyeztető egész szervrendszert érintő megbetegedéstől. Tehát amit leginkább tudunk tenni, az pedig az, hogy az első és a második oltást magunkhoz vesszük, aki még ezt nem tette meg. Merkeli Béla szerint a harmadik oltás az időseknél, a daganatos vagy más krónikus megbetegedésben szenvedőknél lehet indokolt. A vakcina beadására a központi oltóhelyeken és a házi orvosoknál lehet jelentkezni. A 60 év alattiaknál én azt gondolom, hogy nagyon speciális esetben szükséges csak az előbb említett megbetegedések megjelenésekor, és hát akinek kifejezetten nem ajánlom, azok pedig a terhes anyukák, ott a kettő dózisú szokásos, itt döntően mRNA-s típusú vakcinák, azaz Pfizer, ott volt a legtöbb klinikai evidencia, de természetesen Modernát is adtak már különböző országokban, de mondjuk Magyarországon elsősorban a Pfizer típusú mRNA-s vakcina terjedt el a terhesek esetében. És akkor jön még a gyerek, ami egy különleges történet, ott is csak két oltást javaslok. Az egyes vakcinák kombinációja hatékonyabb védelmet nyújthat a koronavírus újabb mutációival szemben. Akik korábban mRNA-s vakcinát kaptak, azok most vektorvakcinát vagy elölt vírusos oltást kapnak, de orvos ajánlására ettől el lehet térni. Eddig mintegy 83 ezeren regisztráltak, és 75 ezeren már meg is kapták a harmadik vakcinát. A védőoltás beadására az online időpontfoglaló rendszerben lehet regisztrálni, a www.eest.gov.hu oldalon. Koncertekkel, családi és gyerekprogramokkal várja látogatóit augusztus utolsó heteiben is a Hegyvidéki Kulturális Szalon. Az intézmény már az őszi programokra is készül, amelyek között további zenés vagy irodalmi estek és különböző kiállítások is szerepelnek. Fritz József Gáspár Pál duója lesz augusztus 19-én, klarinét, banjo és vokál, aztán Lakatos Sándor és ifjú Egri Jánossal együtt fognak augusztus 26-án még egy nagyon szép zenei estet tartani. Még két alkalommal látogathatnak el az érdeklődők a Kulturális Szalon teraszára, a Zenélő Budapest ingyenes jazz koncertjeire, a Swing Korszak gyöngyszemeit bemutató sorozat folytatásaként. A fővárosi rendezvénysorozathoz kapcsolódva a Zenélj Velünk program utolsó alkalmait is kihasználhatják még a zenerajongók. Egészen augusztus utolsó szombatjáig várják azokat a gyermekeket, fiatalokat, családokat, akár idősebbeket is, akik ezeket a térbe elhelyezett nagyméretű hangszereket, úgy fogalmazott Götz Nándor művészeti vezető, hogy igazándiból ezek játékok, de nagyon komoly hangszerek, tehát játékosan is meg lehet szólaltatni ezeket a kültéri óriás hangszereket. A szalon már az őszi hónapokra is színes kínálattal készül, amiben további zenei programok és különböző kiállítások is szerepelnek.
szeptember 2-án Fények és Árnyak játéka címmel Kovács Juditnak egy gyönyörű fotókiállítása lesz a kulturális szalomban. Szeptember 10-én pedig Életmű címmel rendez modern árt kiállítást Schmidt Éva Piroska festőművész és párja Edi, a Kultszalon modern árt alkotókörének vezetői. Piroska és Edi hegyvidéki házaspár 40 év munkáiból összegyűjtött anyagából készül ez a tárlat. Nagyon sokszínű, nagyon vidám, gazdag színvilágú. Nagyon komoly közösséget hoztak létre, és azt gondolom, hogy az ő munkáik egyértelműen tükrözik azt a hitvallást és azt az üzenetet, amelyet ők a közösségi programjaikon is megvalósítanak. Fogj bátran eszközt, rajzeszközt, ceruzát, túst, bármit, bármikor rajzolj, akár egy kartonpapírra, add át magad a művészetnek, fejezd ki önmagad, és ez így is van, hogy az ő alkalmain azok is, akik soha életükben nem gondolták, hogy alkotnak, itt alkotnak, és nagyon szép alkotások születnek ki a kezeik közül. A korábbi évekhez hasonlóan a Kultszalon az Arszakra Fesztiválhoz is csatlakozik az őszi hónapok elején, egy irodalmi estel és egy részfúvós együttes koncertjével. A szeptember idén még kivételesebb hónap lesz a szalon életében, tette hozzá az intézményvezető. 2011. szeptemberében nyitotta meg éppen 10 évvel ezelőtt kapuit a szalon, és azóta várjuk nagy szeretettel a látogatókat. És ezért ennek az évfordulónak a kapcsán azt gondoltuk, hogy egy mini fesztivált, nem is olyan mini, mert 4-5 napon át keresztül kínáljuk szinte kicsiben mindazt a széles gazdag programkínálatot, amit az elmúlt 10 év kínált a látogatóknak. Szeptember 14-e és 18-a között délelőttönként elsősorban ingyenesen kipróbálható mozgásórákkal várjuk a látogatókat. Lesz lehetőség a gerinctornát, a vidám zumbát, akár egy jogát, akár egy tornát, egy NIA foglalkozást kipróbálni. Délutánonként pedig előadások és közös beszélgetések várnak minden érdeklődőt, ahol a zene, a pszichológia és az irodalom kerül majd a középpontba. A tervek szerint továbbá a Szalon Egyetemre és egy operett esre, valamint a hegyvidéki ősz rendezvényre is sor kerül. A nyári hónapokban még további családi és gyermekprogramok közül is választhatnak a látogatók, amiről bővebb információkat a Szalon honlapján olvashatnak. Folytatódik a Zenélő Budapest programsorozat. Augusztus 14-én a Modern Art Orchestra ad ingyenes koncertet a Várkert Bazár öntőház udvarán. A közönség elsősorban kortárs magyar jazz szerzeményeket hallhat majd. A koncerten Szalóki Ági is fellép. A Zenélő Budapest programsorozat célja, hogy a város különböző pontjai megrendezett mini koncerteken keresztül a klasszikus zenét is közelebb hozza az emberekhez. Híradónkat, riportjainkat visszanézhetik honlapunkon a hegyvidéktv.hu-n. Legyen kellemes a hétvégéjük, viszontlátásra!